Jó napot kívánok, köszöntöm azokat, akik a Volkswagen márkát részesítik előnyben. Ez egy öreg darab, 90-es évjáratú autó, 1.6-os turbodízel motor van benne, és ez 80 lóerős. Aki ugye a kevés üzemanyag fogyasztást is kedvelő, szintén jó helyen jár, hiszen ez az autó 5-6 liter gázolajból elközlekedik, és ráadásul egy jó nagy tágas csomagtörű kombiról beszélgetünk. Minden négy gumi egyforma fajta, tojó gumi van rajta, és jó állapotú, ahogy megnézegettem. Így a nagyjából az autó fényezése szerintem egybe van és rendben van. Vannak rajta kirckarcok, természetesen ugye 22 éves autót nézegetünk. Viszont mondjak valami jót is róla, az, hogy a motorikusan az autó abszolút mértékben karban tartott a szerkezet. Megpróbálom kinyitni, sikerült. A gazdája most, akár mondhatnám, hogy néhány száz kilométerre ezelőtt, most cserélte rá rajta a teljes vezérlést, látjuk, hogy a szíj is teljesen új rajta, aztán azt is látjuk, hogy vadonatúj a gázolajszűrő rajta, és hogy szép tisztaság van benne, ez is biztos, azt is látjuk, hogy új az olajszűrő az autón, és azt is, hogy az akkumulátor egy új garanciás akkumulátor. Itt a motortérben ilyen olajfolyás egyebek nincsenek rajta, ja igen, új porlasztó csúcsok vannak benne, minden egy darab új ebben az autóban, illetve ebben a motorban. Egyelőre ezt, ennyit, sötétített zöld üvegek vannak az autón, és ugye mondtam, hogy kombi autó, hát tényleg a csomagteréért szokták ezt megvásárolgatni, mert hatalmas tér van benne, melós autónak is nagyon jó, hiszen tényleg jól lehet pakolni, van tetősín is rajta, amire még több dolgot lehet majd pakolászni, ha teszünk rá még valamit. Szerintem van egy vonóhorog ugye, ami megint csak majd a utánfutónkat tudja húzni, hogyha szükséges, és akkor itt van egy rólóval ellátott csomagtér, és le lehet dönteni még az üléseket is ebbe, hogyha nagyon belemerülnénk egy horgász kirándulás alkalmában, el is lehet nyugodtan aludni, aki nem vágyik egyéb extrára. Nézzük a belsejét az autónak, ez a hátsó rész itt ugye szerintem egybe van, rendben van, nincs abszolút lelakva, kinyitnám ezt így, látszik, hogy még lehet bővíteni a teret, hogyha ledöntögetjük ugye az üléseket benne. Nézzük az elejét, meg be is próbálom indítani, hogyha sikerül. Ilyen túlzott extrákkal ne számítsunk rá, kis póriasan szerelt ez a szerkezet. 295 ezer van az autóban, megpróbálok itt izzítani egy-egy gyorsan. Így igaz, ez be is indult ez az autó, jár benne a motor, a dúsított visszanyomtuk. Más mit mondjak róla, látszik, hogy használt autó, van itt egy elektromos tető még benne. Szerintem ennyit erről az autóról. Más nem tudok mondani róla, el kell jönni, meg kell nézegetni. Remélem megtetszik majd másnak is, nem csak nekem tetszik. Jönnek el hozzánk itt az M3 Autópark autókereskedésbe. Budapest 15. kerület, Szentmihályi 90 számba. Köszönöm, hogy itt voltak, a viszontlátásra.